Tehát ma már az alvás, amerikai kutatások is leírják, az a legális dopping. Az irreleváns információk tömkelege plusz a képernyő vibrálás, és valóban felnőttektől hallom, nagyon híres emberektől hallom, hogy őt az pihenteti. Hogy megvannak a lefekvésnek az ideje, az étkezéseknek, az együttétkezéseknek az ideje, amikor mondjuk senki sem mobilozik például. Miért tanuljon meghegedülni, miért tanuljon meg nem tudom mit? Mert számtalan egyéb hozadéka van az élet összes területére. Amikor milliméterek, 2 milliméteres távolságon belül kell neked azokat a húrokat megszólalgatni, az konkrétan új agysejteket generál. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Tisztító Tűz podcast. Mi vagyunk az a társaság, aki erőt és igazságot keresünk a cselekvéshez, és leégetjük a salakot, és minden adásban valami velős, valami magvas dologhoz akarunk eljutni, hogy egyel több igazságmorzsánk, vagy valami igazsághoz hasonlító morzsánk legyen, amire rátámaszkodhatunk a következő döntésünkbe, és hogy tegyünk a világért, erre nekünk nagyon nagy szükségünk van. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy ez egy kemény csapat, köszönöm, hogy olyan kommentjeitek vannak, hogy egy nagyon magas szintű beszélgetés, hozzáadott érték a történeteket, amit hozzátesztek, az olvasható külön magazinként is, és ellentétben sok más csatornával, ahol hihetetlen szenny ömlik a komment szekcióba, nálunk egy valódi felüdülés, az a fajta egymásra hangolódás, ahogy kibontjuk ezeket, vagy jobban alátámasztjuk, vagy megerősítjük itt egymást. Úgyhogy köszönöm szépen, nem tudok mindegyik kommentre reagálni, mert rengeteg videó alatt folyamatosan jönnek, de olvasom őket, úgyhogy nagyon szépen köszönöm nektek. Nagyon örülök, hogy ismét elfogadta a meghívásunkat Hajdú Zoltán, aki ennek az életét végigkíséri a sport, a magas szintű sport, maga, tehát mint sportoló is, mint sportember is, aki közgazdászként szervezetek, vezetők teljesítmény maximalizálásával foglalkozik, és ezáltal a sport csapatoknál is legutóbb a magyar válogatottnak volt évekig a mentál trénere. Tehát, hogyha valaki a sportügyekről, vagy a sport jelenformáló hatásairól tud beszélni, akkor az ő az. Én mégis egy kicsit csavart adnék ennek a mai beszélgetésnek. Köszönöm szépen, Zoli, hogy itt vagy. Köszönöm a meghívást. Építhetünk arra a 2 adásra, amit már csináltunk, és talán ezt folytatjuk, nagyon, nagyon kemény dolgokba megyünk bele. Remélem, hogy mindegyik ad valami kis erőt és inspirációt az embereknek. Amiről ma kellene beszélni, érintsük egy kicsit még meg, mert beszéltünk már a sportnak a jelenformáló hatásáról. De ami igazán érdekel az az, hogy nagyon sok emberen látom, hogy ő a nevelést nem akarja megtenni. Tehát a nevelésnek azt a részét leginkább nem, hogy ő a komfortzónán kívül helyezi a saját gyerekét, és otthon nem erősít a jellemén. És azt gondolja, hogy ha beíratta egy sportra, akkor el van a dolog intézve, hiszen valaki más meg fogja erősíteni az ő gyerekét. Hogyan működik együtt a család és a sport? Vagy önmagában a sportban bízhatunk-e csak, ha az a levegőbe lóg, és nincs meg az otthoni alapozás? Ez az a téma, amit ma meg kéne egy picit érintenünk. Üdvözlöm a nézőket! Az első, valóban beszéltünk a 2 adásban, a korábbiakban a sport jelentőségéről, mint jelenformáló erő, és biztos, hogy sokkal nagyobb előrelépést tesz az a szülő, aki csak sportra adja a gyerekét, és nem a digitális kütyük lesznek a babysitter. Tehát ugye sok szülő egyszerűen, hogy megszabaduljon a gyerektől, beteszi 2-3 órára a tévé elé, a gyerek felteszi a hangszórót, most legutóbb az 5 éves gyerek nem akart, ő is ilyent. Mondom, honnan láttad? Hát, hogy mondták a gyerekek a játszótéren. Tehát, hogy elmerül a gyerek egy új valóságba, ahol a szülő 2-3 évig nyugton lehet. Ennél egyértelműen jobb a sport, és igazad van, hogy a sport sem lesz teljesen elég, hiszen a sporton kívüli életre is egy jó edzőnek valamilyen ráhatása kell legyen. Ezt tudom, hogy sok embernek nem tetszik, de az nem működik, akár egy válogatottnál, akár egy klubnál, hogyha az edző valamilyen finom módszerekkel nem tudja befolyásolni, a szülővel karöltve, hogy mit csinál a szabad idejében a sportoló. Mert ott veszik el az energiát. Tehát meg lehet csinálni egy 2-3 órás kőkemény edzést, de hát, hogyha utána a másik 20 óra
nem támogatja az izomregenerációt, a pihenést, a kikapcsolódást, a tanulást, akkor... De akár a mentális erőnek a karbantartását sem támogatja. Tehát abban Pontosan. A 3 erőben egy mentális erőtréning is van, hogy ő akarjon, tudjon de az összes többiben egy totál szétesés van, akkor ebbból lehet... Tudod, miben van a szétesés? Az alvásban. Élsportolókkal foglalkoztam, szóval nagyon sok, és most is van élsportoló ügyfelem, nem alusznak eleget. Tehát ma már az alvás, amerikai kutatások is leírják, az a legális dopping. Tehát altatják meditációs technikákkal, hipnoterápiával, bármivel a sportolókat, mert a digitális kütyük annyira benyelik a gyerekeket, hogy nem pihennek eleget. Tehát az izomregenerációhoz kötelező, muszáj 8 órát aludni. De akkor beszéljünk erről is, mert ugye az a tévhit is él, és itt én mindig vádolom, ezzel a szóval illetem, a kollaboráns tudósokat, akik minket félrevezetnek, aki miatt elhisszük, hogy az úgy jó. Tehát ők, akik azt mondják, hogy például nagyon sokat fejleszti a gyerekeket az, hogy azokat a hihetetlen sok villódzó játékot, illetve nem is a fejlesztés sem igaz, tehát erről is van óriási szakirodalma van, hanem az van, hogy engem pihentet a számítógépes játék, engem pihentet az a rengeteg social media tartalomfogyasztás, ahol embertelen sok irreleváns információ ér. Mind gurítod, és abból minden 8. videó érdekes, de előtte láttál 7, ami csak belenéztél, de nem jó, az se volt jó. Az irreleváns információk tömkelege, plusz a képernyő vibrálás, és valóban felnőttektől hallom, nagyon híres emberektől hallom, hogy őt az pihenteti. És utána csodálkozik, hogy de nem tud utána aludni sem. Tehát még az alvás idejét sem tudja, mert az agyának olyan... Most erre meg én azt mondom, hogy meg kell nézni mindig valahol a kutatásokat, mert valahol, ha nem is az igazságot keressük, mint ahogy mondtad a bevezetőben, azt mondom, a valóságot azért jó lenne azzal megbarátkoznunk. Tehát amikor azt mutatják az alvásklinikák, alvásambulanciák, hogy aki lefekvés előtt körülbelül de minimum fél órával nem kapcsolja le a kék fényt, ami süt a szemébe, a mobilt, vagy nem fog tudni jól aludni, akkor higgyük már el, hogy ezek mögött ott vannak a kísérletek, ott vannak a valid orvosi tapasztalatok. Tehát az, hogy pihentet valakit a digitális képernyő, el tudom képzelni 15-20 percig. Én is szoktam kb. 10-15 perces blokkokban, ha már nagyon fáradok, használni, de nem fogok 2 órán át bámulni bármilyen játékot, vagy bármit, max. Egy jó filmet megnézek egy héten egyszer, vagy egy foci meccset megnézek. Tehát itt a mértékről is van szó. Amikor én leülök egy fiatal gyerekkel, 14, 16 éves, 18 éves, hát már nem gyerekekkel is foglalkozok, mindig megkérdem, hogy figyelj, nézzük meg megkérhetem azt, hogy nézzük meg, hogy mennyi a mobil használatod. Lesokkolják magukat, amikor kijön egy 7 óra, 8 óra. Tehát, és nekem az egyik célom, hogy mit szólnál, ha együtt levinnénk ezt mondjuk 1,5 óra, 2 órába. Élsportolókról beszélek. Tehát nem, és akkor... Igen, csak ez egy függőség. Tehát ez olyan függőség, amit azt mondnád a dohányosnak, hogy figyelj, te ne egy doboz cigarettát szívjál el, hanem csak 2. Hát ez embertelen durva erőfeszítés, mert ez már az ő hatáskörén kívül eső függőség. És attól még érdemes vele foglalkozni, de hogy az ő szándéka, az ő akarata, az ő beleegyezése, az ő támogatása mindenképpen kell, tehát hogy ő nagyon akarja ezt. Visszatérek még egy kicsit az eredeti témához, mert nagyon-nagyon fontos ez, hogy ha otthon egy szülő rábízza a digitális, babysitterre, vagy nem támaszt követelményeket a gyereke felé, mert ő nem akar rossz fej lenni, akkor hogyan fogja a gyerek elfogadni azt egy edzésen, hogy ott van egy olyan szörnyű hely, ahol itt mindenféle követelményeket támasztanak vele szembe? Tehát, hogy kell-e valami konzisztencia, koherencia a családi hozzáállás és az edzés között, hogy a családban megszerzett erőt tovább tudja növelni a sport? Mert mindig az van bennem, hogy sokan hiszik azt, hogy helyettesíti. Ő otthon tök jó fej lehet, és otthon semmit nem kell csinálni, mert ha beíratta egy sportra, majd azok faragnak belőle embert. Jó felvetés. Hát az jut eszembe, hogy az megint bebizonyították komoly pszichológusok,
tudósok is, hogy a kereteknek nagy szüksége van. Tehát a lelki biztonságra megyünk, ugye? Tehát a gyerekeknek is szeretnénk lelki biztonságot adni, és nem azt, hogy egy vatta környezetbe csomagoljuk őket, hanem hogy adunk nekik kereteket. Mikor mi történik egy háztartásban, egy családban? Hogyha ő megszokja ezt az alapfegyelmet, hogy megvannak a lefekvésnek az ideje, az étkezéseknek, az együttétkezéseknek az ideje, amikor mondjuk senki sem mobilozik például, amíg együtt étkezik. Szabályrendszere. Így van, akkor már sokkal jobb a történet, mert akkor az edző sem tűnik egy diktátornak. Tehát nagyon jó edzők vannak Magyarországon, ismerek jó néhányat, akik odafigyelnek, akik nem a régi poroszos módszerekkel nevelnek, és azokat úgymond ott tudja a szülő támogatni, hogy otthon is egyfajta mentális edzést csinál a gyerekkel. Ez lehet, hogy furcsán hangzik, de nem lehet csak a spontán örömelv, az örömöknek a kiélése mentén nevelni gyerekeket. Nekem most van, muszáj elmondom, most van egy 1 éves kisgyerekem, vagy 11 hónapos, egy 3 éves, és egy 5,5 éves is rendesen kihívás, hogy amit ő a játszótéren összeszed a többi gyerekektől, én abba tudjak neki egy értelmes opciót tenni. És látja, hogy én is rengeteget a laptopot használom a munkára, és hogy megértessen vele, hogy apa nem játszik éppen valamelyik számítógépes játékon, hanem a pénzt keresi a családnak. Nagyon fontos szót akarok behozni, ami ma már egy szitokszó, de mégiscsak nagyon fontos a mindenfajta előremenetel. Talán szempontjából is talán érinti a generációs összekapcsolódást is. Ez pedig az autoritás elfogadása. Tehát, hogy otthon, ha van egyfajta szabályrendszer lefektetve, amit te most keretnek hívtál, nagyon helyesen a keretek. Tehát, hogy az étkezésnek az ideje is, a rendszere is, de a szabályrendszere is megvan, hogy mi megterítünk, mi késsel villával eszünk, mi nem mobilozunk, mi beszélgetünk, mi meghallgatjuk a másikat, hogy ő befejezze, és nem szólunk bele. Itt is ugye ez egy ilyen beszélgetős műsor, néha engem is ér az a vád, hogy próbálok ugye beszúrni dolgokat, hogy ne szóljunk bele egymás szavába, de itt talán annyira nincsen, de hogy vannak ilyen szabályok. És ha ő azt el tudja már fogadni, hogy van egy autoritás, tehát egy szülő azt mondja, hogy ennek ez a szabályai, akkor az nagyon segíti őt abban, hogy egy edzőnek is az autoritását elfogadja, hogy ő jobban tudja, hogy kell azt a mozdulatot. Ő bátrabb abban, hogy még bírni fogod 1 kilométert. Hogy te annak rendelődj alá, annak az autoritásnak, mert az téged fejleszt. Tehát, hogy az alárendelődés az nem mindig rossz. Tehát elterjedt a szülői körben ez, hogyha egy autoritásnak való alárendelődésre neveled a gyerekedet, akkor ő egy senkiházi droid lesz. Holott van-e fejlődés pontosan, az előtted járók autoritásának elfogadása nélkül? És akár az öregek autoritása, most nem pontosan, akarok visszatérni. De ezt egy korábbi adásban is említettük, hogy a tisztelet. Tehát, hogy aki előbb jött a világra, aki téged a világra hozott, azt érdemes tisztelni. Ma ez nagyon megbomlott. Régebben ez egyszerű dolog volt. Hát mi még Erdélyből jövünk mind a ketten Székelyföldről, ott elég hagyománytisztelőek voltak. Tehát mi még az az utolsó mohikán generáció vagyunk, aki látta a szüleinket vagy a nagyszüleinket szántani, akik rá voltunk téve. Nem tetszett egyáltalán, de meg kellett segíteni. Én 8 évesen jártam már fát vágni nagyapámmal az erdőbe, Szentmártonba, azt hiszem 6 vagy 7 évesen, hogy mikor kapcsoltak be a kapálásba, amit egyáltalán nem tetszett, de ma már látom ezeknek is sőt nem már látom, hanem már régebben a pozitívumát, és itt az a fontos, hogy autoritás nélkül, hát nehogy már kelljen nekem szülőmnek magyaráznom, hogy autoritásom van a gyerekem fölött. Hát megjönnek majd az emberi jogi képviselők, és a gyerek beperli a szülőt, mert felemelte a hangját. Hülyeségek. Ezek a megbomlott társadalomnak a kaotikus állapota, amikor mindenfajta jogokat próbálunk adni oda is, ami egyszerűen evolúció. Nézd meg egy természetfilmet, hogy az oroszlán hogy teszi rendbe a gyerekét. Milyen vigyázóan viszi őt a fogai között, de amikor meg kell fegyelmeznie, mert megzavarja a gyerek a vadászatot, vagy a gepárd, akkor egész nagyon egyszerű hangokkal helyre tesz, hogy te most nem zavarhatsz engem meg, mert én éppen most egy antilop után futok. Mindig ez a probléma, hogy elfeledjük azt, hogy honnan jövünk. És azt gondoljuk, hogy nekünk ez a természetes, hogy a
digitalizált világban kell beszélgetnünk arról, hogy egy szülőnek van-e autoritása a gyerek fölött, vagy hogy egy edzőnek, aki letett mondjuk néhány bajnoki címet az asztalra, elmondhatja a gyereknek, hogy kell edzeni. Tehát ahonnan én jövök sportokból, például a karatéból, ott nem volt kérdés. És máig nem kérdések karaté teremben, hogy annak a mesternek van-e autoritása. Nem tudok más mondani. Ez egy mesterségesen kreált probléma. Egy életellenes probléma, hogy a szülőknek el kell mondani azt, hogy nekem autoritásod van, és természetesen nem azokra a szülőkre gondolok, akik verik a gyerekeiket, vagy visszaélnek az autoritásukkal. De látod, milyen érdekes, hogy ki kell térnünk erre, én is ezt szoktam csinálni, mert olyan világot teremtettek, ahol ezekkel a szavakkal ezeket a fogalmakat párosították, hogy az autoritás az egy erőszak. És ezért nagyon sok szülő átprogramoztak, tehát mi áldozatai vagyunk egy olyan átprogramozásnak, ami miatt nem is vállalja. Tehát eleve nem tartja magát hitelesnek, erről beszéltünk egy műsorral korábban, igen, hogy jaj, hát én, hogy másrészt nem keresi a szülő azt, hogy ő tudatosan tudja, hogy miért hozza azt a szabályt. Ő bízzon abban, hogy az a szabály jó lesz, és akarja érvényesíteni még azt a rossz a szabályt. Szabály is jobb, mint a szabálytalanság. Ez a szomorú. Tehát úgymond, vagyis nekem is, én egy totál nem szabálykövető gyerek voltam. Én a kommunizmus idején mindenfajta szabályt felrúgtam. Én ezért tudok a gyerekekkel ma együtt dolgozni, mert valahogy úgy alakult az életem. Én valóban utáltam a diktatúrát. Én nem mentem el Mi ketten egy városból származunk, ugye, és te idősebb vagy, mint én, tehát mi ismertünk titeket, ti nem ismertetek minket. Te azért abban a társaságban voltál, ott abban a városban, a város rémei, az összes városi rém, az a kemény brigád, akik ott helyére tettek mindent, tehát igazán nem voltatok szabálykövetőek. Nem, rebelések és milyen voltunk, rendes ember lettél. Igen. Köszönöm, hogy törekszem arra lenni, de úgymond azt jogosnak tartom, hogy én a kommunizmusnak a szabályait felrúgtam, hogy nem mentem a román munkás himnuszt énekelni, és ezért kaptam a szankciókat a tanáraimtól. Azt gondolom, hogy ezt nem kell megvédeni. Vagy akik, ha tovább megyek, az őseink is fellázadtak különböző elnyomások ellen. De ma nem az elnyomásról beszélünk, ma nincs elnyomva senki. Tehát ma a szabadságnak a tébolya van, a szabadosságba jutunk át, amiről komoly filozófusok írtak, hogy azért a libertanizmus és a szabadság között azért van eltérés. És ezt lassan, most én azt gondolom, hogy a te csatornád is egy jó fórum erre, egyre több ember azért ezt kezdi érezni, hogy a természetes elvekhez vissza kell nyúlnunk. Tehát nem tudjuk mi meghekkelni, nem tudjuk mi az emberi evolúciót, a családban történő hagyományokat. Most arról beszélünk, hogy keretek. Hagyomány az megadta a kereteket. És visszatérve erre a szülői autoritásra, mert a jelenség az, hogy a szülők egyre inkább elengedik a nevelést, és másokra akarják bízni. Az iskolára akarják bízni, a nyári táboroztatást azért úgy gondolják, hogy na majd ott faragnak embert az én gyerekemből, az edzőre akarják bízni az emberfaragást, ők csak a jófejséget, meg a munkakerülése ez a szülőknek végső soron. Nem állítom, hogy megáltalkodottságból, hanem egyrészt úgy vannak programozva, hogy azt mondják nekik, hogy ez így jó lesz, másrészt el vannak fáradva, a harmadrészt meg vannak is olyan szakirodalma, hogy nyugodtan kütyűzhet, mert vannak digitális családok, meg mindenféle ilyen weboldalak és magazinok és egyebek, tehát rengeteg félrevezetés van. Digitális szeretkezés is van, gondolom, ugye? Hát hogy ne lenne? Ugye, tehát ma már ugye ilyen VR szemüveg, tehát ez szemüveg van, és akkor van egy gépezet, ami foglalkozik veled, és akkor te meg váltogatod a képeket, hogy szőke, barna, és azt látsz, amit akarsz. De őszintén ez már az elszigetelődés magány is annak a tébolyának, tehát hogy már ezért sem fogsz lépéseket tenni. De ide visszatérve, tehát a szülői felelősség, tehát bátorítani akarom a szülőket arra, hogy ők merjenek beleállni abba, hogy ők keressék ezeknek a szabályoknak a titkát, az értelmét, annak a megkövetelésébe higgyenek, hogy ez egy fantasztikus dolog lesz, mert ha a szabályokhoz tud alkalmazkodni egy gyerek, akkor utána megteresi azokat a szabályokat is, azokhoz a szabályokhoz is tud, ami őt erősebbé teszi, mert csak a szabályok követése teszi. Egy edzésnek van egy szabálya, a teljesítménynövelésnek van egy szabálya. Igazam van ebbe? Nem akarok így lelkesen bólogatni, hanem azt mondom, hogy aki megérti azt, hogy fájdalom nélkül nincs élet. Tehát vagy fájdalom, vagy szenvedés között választhatok. És én mindig elkülönítem ezt, hogy
A szenvedés az, amikor tényleg meg kell erőszakolnom magam. De van a fájdalom, amikor én például választok egy sportágot, és annak a fájdalmának kiteszem magam. De annélkül még nem láttam én bajnokot, hogy nem tette meg azt a 8-10 ezer órás, kemény izzadsággal, bizonytalanságokkal, mindennel járó kemény munkát. Tehát a szabály követésnek is van egy fájdalma, igaz? És lehet, ritka esetekben ez szenvedés is lehet, de a szabályt ugye ne csak önmagába értelmezzük, hanem az elvezet, amiről beszéltünk a korábbi adásban, a fegyelem kérdéséhez. Tehát ma a fegyelmet mindenki egy ellenségnek tekinti. Régebben ott volt a katonaság, ami egy picit megmutatta nekünk, vagy a harcművészetek, azok megmutatták a fegyelmet, vagy az elitsport, az megmutatta a fegyelemnek a szükségességét. Azért, amikor a vízilabdások bent ülnek 5-6 órát a vízben, és nem wellness hétvégéről szólok, beszélek, hanem hogy 5-6 óra edzés a vízben. Nem éri a lábuk a földet, hanem taposnak 5-6 órán el tudjuk képzelni azt az erőfeszítést, és hogy milyen fegyelemre van szükség, és milyen szabályoknak a betartására van szükség, hogy annak a sportágnak én elsajátítsam a begyakorult mozdulatait. Vagy ugyanez a zenében például. Nekem nincs semmilyen zenei hajlamom, de csodálattal nézem az, amiket olvasok, hogy a hegedű milyen agyi áttételeket okoz, és több erősebb agyfejlesztő mondjuk, mint a zongora, mert, és most nem akarok ebből zenei vitát kiváltani, mert hogy a bal kézzel azokat a finom motorikus mozdulatokat, amikor milliméterek, 2 milliméteres távolságon belül kell neked azokat a húrokat megszólalgatni, az konkrétan új agysejteket generál. Tehát ezt nem tudom én megcsinálni, hogy én, amit a Paganiniék megcsináltak, azt én reformálom, mert én kitalálom, hogy Hajdú Zoltánnak új szabályrendszere van, tehát oda már tényleg a zsenialitás kellene, és nem hiszem, hogy mindannyian zsenik vagyunk. Tehát az út, és a zseniknek is az útja az, hogy először betartanak valamilyen szabályt. Igen, de talán amit mondasz, abból még azt is meg lehet tanulni nekünk, és a nézőknek, és a gyerekeinknek is, hogy semmilyen munka nem vész kárba. És hogy például a hegedülés most elkezdték kutatni, lehet, hogy most kikutatják, hogy új agysejteket is létrehoz, meg minden, ez az egész nagyon komplex dolog, én is hegedültem, de minden más munkának, ha te minden nap felkelsz és fél lábon állsz 15 percet, és fél lábon a másikon is 15 percet, annak is azon túl, hogy a bokád, a térded, a nem tudom mi erősebb lesz, számtalan hozadéka van. Mint a hegedűnek is, hogy kutatják, hogy számtalan hozadéka van. A monoton kapálásnak számtalan hozadéka van, hogy be tudod fogni a szádat. Amikor nem kell beszélni, akkor tudjál hallgatni. Az egy nagyon nagy tudás ma különösen. De az olyan belső erő, a számtalan hozadéka van annak a képességnek, hogy te kialakítod azt. És ezt nem tudják az emberek. Hát miért tanuljon meg be? Azért, mert miért tanuljon meg hegedülni? Miért tanuljon meg nem tudom mit? Mert számtalan egyéb hozadéka van az élet összes területére. Igazam van? Mondanám azt, hogy nincs, csak sajnos, hogy igazad van, mert hogy itt megint a korábbi adásokban említett komfortzónáról van szó. Tehát el tudjuk képzelni, hogy annak a gyereknek, aki naponta 1,5-2 órát hegedűt tanul, milyen komfortzóna elhagyási kihívása van? Tehát az nem komfortos, hogy én a bal kezembe tartom a hegedűt, és 1,5 óráig az akkordokat gyakorlom. Ugyanegy nem komfortos egyetlen egy sportnak az üzése. Tehát itt egy egyszerű dologról van szó, hogy ha én erőtlen akarok lenni, akkor legyek minél kényelmesebb környezetbe. Akkor egyek meg minden édességet, amit kitesznek az asztalra, vagy amit ez hozzáférek, egyek minél többet, zabáljak minél többet, igyak meg mindent, amit lehet, és akkor annak lesz egy következménye. Ha erős akarok lenni, mint hogy minden diétának is van egy szabályrendszere, azt meg kell tartanom. És itt jön a szenvedés és a fájdalomnak a különbsége, hogy nekem abban áll, úgymond abban van jogom, hogy melyik diétát, vagy melyik sportot választom, vagy melyik hangszeren akarok játszani. Tehát erről szól szerintem az élet, és ezt valahogy nem akarják egyértelműen elmondani a fiataloknak, ez különböző ilyen PC finomságban vannak csomagolva, holott az őseink így éltek, és tök jó dolgokat tudtak alkotni. És most meg abban szenvedünk, hogy a 30 éves gyerek nem akar dolgozni, mert nem találja magát, mert bent van az üresség, és nem tudjuk, hogy milyen üresség van benne, de tudjuk, hogy milyen üresség, mi tudjuk. Az az üresség, ami elszakította őt a természetes élettől. És ezt úgy tudja ő visszaállítani, nem tudom én visszaállítani, se coachként, sem a pszichológus, még az edző sem tudja, csak segíteni tudjuk,
hogy éljél minél természetesebben. És miután nem tudunk most nomádként visszavonulni az erdőbe, erre megint mi történik, mert ennek a környezetek egyszerűen a kényszerébe vagyunk, hogy akkor be kell magamnak mesterségesen indukálnom azokat a fegyelmi programokat, amin fejlődök. Elmegyek jogázni, elmegyek edzőterembe, elmegyek hegedűt tanulni, zongorát tanulni, vagy balettot, vagy bármit, de nem lehet az, hogy csak úgy, hogy mondják, amikor gyeplőt a lovak közé dobod, tehát, hogy ez nem fog működni. Ez a szabadosság. És visszatérek még egyszer a család szerepére, mert nagyon fontos, hogy van-e egy otthoni bázis. Az otthoni minta, amit apjától, anyjától lát, ha összeütközik az edzésen tapasztalttal, ha az otthoni követelmény összeütközik az edzésen tapasztalttal, van erre példa? Tehát én azt hallom foci edzőktől például, akik fiúkkal, sok ilyen fiú sztori jön hozzám, vagy akár harcművészetekben is, hogy nagyon nehéz azokkal a gyerekekkel, akiknek otthon nem olyan a mintája, mert ők nem fogadják el az edzőt, ők okoskodnak, ők maguk úgy gondolják, 5-6-15 évesen, hogy aztán sokkal jobban tudják, hogy mit, hogy kellene. Olyan nehéz velük dolgozni, hogy a saját fejlődésük nem tud megtörténni, mert annyi energiát egy edzési rendszer nem tud külön-külön egy neveletlen, ellenálló, renitens gyerekre. Az, aki ellenálló, de van benne spiritus, és azért nyomja, az egy más táltészet, mint ezek, akik ilyen ebbe az okoskodásba, furfangos, megáltal... De ezek általában kiesnek. Tehát csak akkor nem tud segíteni rajta a sport sem, hát mert az otthoni alapozás rossz volt. Ezt értem, hogy honnan közelíted meg a problémát. Valóban, hát ezt nem tudunk erre újat felfedezni, hogy a gyerek tőlünk, szülőktől kapja a jót és a rosszat is. Ha minél több rosszat adok neki, ha azt látja, hogy én szülőként sem sportolok, ha azt látja, hogy szülőként is csak zabálok egész nap, ha azt látja, hogy szülőként is csak egész nap digitális kütyüket fogyasztok, végignézem az összes sorozatot, akkor valóban előjön a hiteltelenségi kockázat. Tehát akkor már nehéz. Szóval persze még azt mondanám, amikor gyerekekkel beszélek, azt mondom, hogy figyelj, te még ezen is lépjél túl. De azért érezzük a nehézséget, hogy a szülői minta mennyit tud segíteni. A mély meggyőződésem az, hogy még a káros szülői mintát is le kell vetközni. Az a mély meggyőződésem. És erre próbálom a hozzám forduló gyerekeket nevelni, hogy ne takarózzanak a szülői hibákkal, mert a szülők is elpuhultak. Tök egyszerű. Elpuhult, tehát mi már az utolsó, szóval mindegy, ez egy olyan folyamat, amiben azt gondolom, hogy most egy jó változás fog történni, hogy kezdenek ezek a női-férfi viszonyok is letisztulni, abba hagyjuk ezeket a különmosdókat, meg nem tudom, Svédországban jól emlékszem, 9 típusú mosdó volt. Nem voltam Svédországban, de ezt olvastam valahol, hogy mindenfajta nemnek és annak a permutációjának volt egy mosdó, de hogyha csak 3 volt, már az is hülyeség. És ez a mintának a ereje, hogy a rossz minta és a jó minta ugyanúgy másolódik. És hogy mennyire, hogy a szülőknek kell tudnia, nyilván ki kell választani egy jó edzőt, akibe bízik. De utána nem fordulhat elő, hogy ő otthon az edző háta mögött kommentálja az edzőnek a hozzáállását, szétzilálja a gyerek és az edző közötti bizalmi teret, vagy ott áll a pálya szélén, és az edző mögül kiabál a gyerekének, hogy ő mit csináljon, holott az ő egyébként nem tesz hozzá semmi mást ehhez a dologhoz. Tehát látom ezt a fajta igyekezetet, mert ez egy ilyen, mint a jó szándékkal van kikövezve, ugye minden pokolba vezető út, ez is egy nagyon jó szándékú dolog, de teljes képzavar és önkontroll hiánya, mivel a gyereke életét, a gyereke kivéve azokat az eseteket, értelek, amit mondasz, kivéve azokat az eseteket, mert kisebbségben van természetesen, nagyon ritka, de azért az egész karaté társadalom fellázadt az ellen, amikor nem akarom most a szavakat használni, mi jut eszembe, az a karatéedző felrúgta azt a gyereket. Jó, de az egy beteg dolog. Tehát ez egyik. De azért hallom, az úszóknál is volt, egy hagyománya volt annak, a brutalizálásnak, és akkor most ilyen szempontból egy picit adjunk a másik oldalnak is, hogy az a gyerek, aki azt nem akarja tűrni, hogy a fejére ütnek egy papuccsal, hogy amikor a medence szélén van,
hogy ezt azért, itt már vannak azért határok. Tehát van az a karatére tényleg egy kiváló eszköz, hogy az edzők nem bántják a tanítványokat, hanem finoman, szeliden viszik be az ütéseket is. Nagyon tudják, hogy mennyit vett be egy gyereknek. Felkészíti 6 hónapig, stb. Tehát, hogy vannak, de azért eljut közben a sajtót, ritkán olvasom, csak a szalagcímeket látom, hogy ezt az úszólányt megerőszakolták, ezt az úszólányt bántalmazták. Ez egy másik téma. Bocsánat, hogy azért akarok közelni, érdemes erről beszélni egy picit. Hogy mennyi ebben a valóság? Nem, hanem az, hogy nagyon sok szülő, megint a szülőknél tartunk, a csúcs teljesítmény érdekében elfogadja, kollaboránsá válik a gyermekének a végtelen erőszakjában. Nem csak ebben, nem csak a sportban. Nem igaz, téma. Hogy nem tudták a szülők. Amikor a Michael Jacksonról kijött ez a film, hogy ő ezeket a kisfiúkat, hogy aludt velük, miket csinált velük, és hogy nem igaz, hogy azoknak a szülei nem tudták, hogy egy világsztár nem potyára van az ő 12 éves fiával, és ezek a gyerekek 30-40 éves korukban megrokkanva meséltek azokról a traumáktól, amiket átéltek. Tehát másfajta területeken is van ez, hogy a világhírnév, a potenciális megerőszakolják a gyereket. Sztár erőszak, ilyen sztár teljesítmény miatt a szülők kollaborálnak, de ez nagyon szűk rétegnél van, akik tényleg csúcs jelöltek, tudod, hogy tényleg világszintű teljesítményekre jelöltek. Alapvetően azért akarok ettől most visszatérni, hogy inkább azokról a sok-sok családról beszéljünk, akik a sportot nem mint teljesítménysport, hanem mint a jelenformáló, de hogy a jelenformálásnak az outsourcing volt verziójaként fogják fel, hogy ők kiszervezték otthonról a jelenformálást az iskolába, a táborba, az nem lesz elegendő. Sportra. Az nem lesz elegendő, és valóban ott lehet még egy hasadás, amikor a szülő a saját sportágát erőlteti. Tehát én nem akartam, hogy egyik gyerekem sem jégkorongozó legyen, pedig azzal kezdtem. A küzdősportban azt mondtam, hogy próbáld ki bármelyik stílust. Nekem tök mindegy, hogy ne az én stílusomat válasszál. Nekem az volt a úgymond elvárásom és előírásom, és ebben nem fogok tágítani a kisgyerekeimnél is, hogy nem úszhatod meg férfiként, hogy ne sportolj, ha erős akarsz lenni. De még talán nekem 2 lányom van, és ők se ússzák meg. Mondjuk én tornász családban nősültem. És ők mit csinálnak? Gimnasztika, de most éppen atlétikára, ahogy ebből kinőnek, ugye, mert viszonylag hamar kiöregednek. De ők választják, mindegy, hogy mit sportol az a gyerek. Érezze jól magát benne, ne legyen ez az állandó teljesítménykényszer. Valóban ez a kollaboráns szülők, ez egy külön adást érdemelne, hogy amikor nem csak a kollaboráns szülőkről van szó, hanem arról is van szó, amikor a gyerek bizalmatlan, és nem meri elmondani az edzőnek a bántalmazását a szülőjéhez, nem meri, és akkor mit csinálsz? Tehát amikor nem tudtad megépíteni a gyerekkel azt a bizalmat, hogy hozzád forduljon az első ilyennél, amikor tapizza az edző a kislányt. Mert ezt egy normális, jó, bizalomteli körben nevelkedett kislány, ezt elmondja az anyukájának. Nem az apjának, elsősorban az anyjának fogja elmondani. De másodszorban meg elmondja az apjának, és az apja bemegy, és letekeri a fejét annak az edzőnek. Nagyon sokszor én azt látom ebben a környezetben, hogy a gyerekek, ha túl korán kapnak ilyesmi abúzust, akkor azt hiszik, hogy az normális. Tehát egy ilyen 5-6 éves gyerek nem tudja, hogy nem az a normális, és azért nem szól sokszor. Tehát az edzőválasztás és a körmére nézés az egy szülői felelősség. Igen. Ezt nem tudjuk megúszni. Tehát ebből én tudom, hogy jó edzőt választok, de utána nem kiabálok a háta mögöttbe. De résen kell lennünk. Mert nem tudhatod, hogy mi történik az edzésem. Sok gyerek nem tudja, azt gondolja, hogy az normális, hogy úgy üvöltenek vele, vagy megalázzák, mert ő abba a közegbe került bele. Azon túlmenően azt szoktam, az én gyerekeim, nekem lányaim vannak, akár iskolában, akár milyen tanár, akármi, de egy kora 8-10 éves koruk óta mondom, mint nőnek, persze egy darabig csak néznek, aztán egyre jobban értik, hogy bármikor, amikor a lelki ismerete azt mondja, amikor nagyon kellemetlen érzése lesz, arra hallgasson, mert az igaz. Tudod, amikor így hozzáérnek úgy, és rossz érzése lesz, akkor azonnal mondja, beszéljen otthon, mert ez az egyedüli markere lehet, ez az egyedüli jelzőrendszere lehet, hogy őnekik is van a lélek, ugye odaföntről Isten is úgy tudott megnyilvánulni, hogy hoppá, ez nem volt helyén való. De nem tudja még 8 évesen, 15 évesen bizonyos dolgokról, hogy
mennyi az annyi, de hogy szóljon. De nagyon érdekes ez a pszichológia. De ez megint egy szülői felelősség, hogy mi foglalkozunk ezzel a dologgal, mi készülünk erre a dologra, mi megbízunk, de akkor is ráteszünk egy plusz kontrollt, mi készítjük a gyerekeinket. Ez a szülői autoritásnak része, ez a szülői példamutatásnak része, hogy én szeretem csinálni, hogy az én gyerekemről úgy is gondoskodok előre, hogy őt készítem. Nem úgy, hogy el van engedve, olvasgassuk az interneten, elviszem edzésre, és addig én is olvasgatok az interneten, mert abból nem lesz semmi. Így van. Magányos emberek élnek együtt. Egy földő fölött. Szóval nagyon örülök, hogy tudtunk beszélni egy kicsit a sportról, és abban azt hiszem, hogy akkor egyetértettünk, hogy mindenképpen nálunk is az a szabály, valamilyen sport kell, ha ezt abba hagyod, és nincsen, hogy elkezdünk egy másik sportot, mit akarsz, de egy sportot, ha elkezdünk, akkor az minimum egy év. Nincs olyan, hogy egy hónap ide, egy hónap oda, ez se jó, az se jó, az se jó. Nem váltottak még, mert tudják, hogy ez a szabály, hogy lehet váltani, de az minimum egy év. Abszolút értem. Csókolom. Majd váltanak most, de most nagyon keresésben van a nagyobbik lányom, aki az atlétikának különféle részében hozzám, és segítünk. Mert hogy igen. Pont ez a lényeg, hogy a gyerek a megfelelő sportágat merje választani, és erre megvannak a módszerek, hogy hogyan tudod kiszűrni, hogy ő igazából hol érzi magát jól. Ez egy jó példa, amit felvettettél. De otthon nekem viszont nagy önkontrollomnak kell lenni, hogy én hogy beszélek az edzésről, az edzőről, a módszerekről, és én is nagyon okos vagyok, és mindenhez nagyon is értek, mert közgazdászként mindenhez értünk, ugye, de hogy fogod be a szádat, és hogy hogyan bízod, vagy hogyan tudod őt bátorítani, bíztatni, ha látod a hozzáállásán, hogy nem jó van, nem. Ezek nagyon bonyolult, amit a szülő tehet hozzá. Nem egyszerű kérdések, de élvezettel lehet ezt keresni ennek a módját, hogy hogyan tudom én is segíteni, mert örökké mondod, hogy ez nem elég, az nem lesz elég, az sem, hanem fondorlattal. Támogató szülő, igen, aki a támogatást és a keménységet tudja ötvözni. Igen, de nem csak puha vagy. Minden nagyon jó, milyen jó, az is nagyon jó, az elvesz az értéke a dicséretnek, ha minden nagyon jó. Korábban beszéltünk azt hiszem a Carol Dweckről, tehát ők bebizonyították azt, és elolvasható a fejlődési szemlélet, óriási sikert befutott elmélet és gyakorlat, hogy a túldicséret az hol tud káros lenni a gyereknek, és hol tudja az erőfeszítésben való hitet feladni a gyerek, mert minek erőfeszítsem, minek tegyek elő, úgyis engem már megdicsértek. Tehát, hogy az erőfeszítést érdemes egy szülőnek elsősorban dicsérni. És adnak legyen értéke a gyümölcsén, az erőfeszítés gyümölcsének. Pontosan. És itt térek vissza, mert nekem nagyon tetszik, amit mondasz, ez nekem egy teljesen új szókombináció, amit mindenkinek ajánlok, ugye, hogy jobb a fájdalom, mint a szenvedés. Mert a fájdalomnak lehet győzelem a vége, a szenvedés, abban nincs, annak csak egy ilyen elhaló élet a vége. Vagy magamra kényszerített, vagy mások által, szülők vagy edzők által rám kényszerített dolog, vagy akár a csoporttársak nyomása. Jobb a fájdalom, mint a szenvedés. Abszolút. De nem ússzuk meg a fájdalmat. Hát nincs semmilyen, a természetes világban nincsen fejlődés a komfortzónán belül. Köszönöm nagyon szépen. Én is köszönöm. Örülök, hogy megérinthettük ezt is, mert ezek csak érintések, mindenki tovább tud vinni belőle gondolatokat a saját életére, a gyerekei életére. Én erőt szeretnék ezáltal adni, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt vannak, ilyen sokan nézik ezeket az adásokat, és hogy aki nem tette volna, meg iratkozzon föl, mert nekünk számít, hogy hányan gyarapodunk, de csak azok iratkozzanak föl, akik ide tartozó lelkűnek érzik magukat, és a kommentek és a lájkok azok az algoritmusnak kellenek, hogy akkor ő magától minél több emberhez el fogja juttatni. Úgyhogy köszönünk minden ilyen támogatást. Örülök, hogy együtt voltunk. Köszönöm neked is. Zoli, folytatjuk, mert nagyon érdekes kérdések ezek, és hajrá! Én köszönöm. És hajrá együtt!